Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket a Divatékszerbolt YouTube csatornáján. A mai nap Pandora ékszerviselési praktikákat, trükköket, tippeket hoztam nektek. Szerintem nagyon fog tetszeni és nagyon-nagyon hasznos lesz, úgyhogy kezdjük is! Én már minden Pandorát ide készítettem, amire szükségünk lesz. Ezekkel fogom nektek bemutatni a trükköket, tippeket és a praktikákat. Lássunk is hozzá, úgy gondoltam, hogy elsőként a praktikus tippeket fogom nektek megmutatni. Nagyon sok kérdés szokott érkezni ezzel kapcsolatban. Először is leszerelkezem a saját Pandoráimmal, ugyanis ma ehhez a kedvencetemhez volt kedvem. Mutatom közben ezt a nyakláncot, és ugye ez a gyűrű volt rajtam, és visszahozom gyorsan, így megmutatom. Fülit is kiveszem, hogy még jobban lássátok, hogy miről is van szó. Ha már füli, akkor maradjunk is a karika fülbevalónál. Sokszor probléma szokott lenni, hogy ez a kis kapocs rész meglazul, és ugye ilyenkor megijedünk, hogy elromlott a fülbevalónk. Ilyenkor nincs más dolgotok, mint ezt a kis részt a kezetekkel, az ujjatokkal így fel kell nyomnotok, így egy picit állítatok ugye a feszességén, halljátok? És már is újra be tudjátok kapcsolni a fülbevalót, úgyhogy próbáljátok ki nyugodtan, hogyha úgy érzitek, hogy lazult a karika fülbevalótok. Ez nyilván nem csak erre a Moments arany karika fülbevalóra érvényes, hanem az összes karika fülbevalóra. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi a véleményetek erről, majd írjátok meg, hogy sikerült. A másik pedig a Pandora karkötő kikapcsolása. Ugye itt van egy kis mélyedés minden karkötőben, mutatom így közelről. Ugye ez most ez a hagyományos kapcsos. Ide a mélyedésbe kell benyúlni és szétkapcsolni. Ugye sokszor érezzük azt, hogy ez nehéz, ezért hoztam nektek ezt a megoldást. Ez egy karkötő és klipnyitó, amivel nincs más dolgunk, mint ide a mélyedésbe bedugni, megnyomjuk, és könnyedén kikapcsolódik a karkötő. Ez nagy segítség akkor, hogyha első pandórások vagytok, első pandórás karkötősök vagytok, ugyanis így könnyebben meg fogjátok tudni szokni egészen addig, amíg nem megy a saját kis körmötökkel. Mi a teendő, hogyha nem szeretnénk, hogy elhagyjuk a sárjainkat? Tökéletes megoldás, ez a kis biztonsági lánc, ugye ez a Moments karkötő, és erre csak rácsavarod, ugye menetes, át kell tekernünk itt a klip helyeken is, mindegyiken, és ugye a végében is lesz egy ilyen menetes rész, itt meg is fog állni a kapocsnál, majd megfogjuk a másik felét, és a másik felét ugyanígy rácsavarjuk, és kapunk egy ilyen láncos megoldást. Ez azért lesz jó, mert hogyha esetleg véletlen kikapcsolódna a Pandora karkötőd, akkor nem fogod elhagyni, ugyanis nem fog tudni lecsúszni a karodról. Úgyhogy ez egy nagyon jó kis ötlet, én mindenkinek javaslom beszerezni. Mi van akkor, hogyha nem menetes a karkötő? Ugye akkor szilikonos biztonsági lánc kell hozzá, amit nem a menetre, nyilván azon nem is lesz, csak én most ezt a karkötőt hoztam magammal. Ide rápattintod, tehát látjátok, hogy itt a menet előtt van, valamint a végén is, ugye amelyik részt hozzá kapcsolod, az elé kell hozzá csatolni, így nem a menetes részen lesz, funkcióját ugyanúgy ellátja, ugyanazt tudja, mint amit csavarni kell. Nézzük meg, mi a helyzet a kis klippekkel. Ugye ez a kis klip arra való, hogy ne csúszkáljanak a Pandora sármok. Én, amikor kezdő pandórás voltam, először csak ide vásároltam, ahhoz a részhez, amelyik közelebb van ugye a csathoz. Én oda tereltem úgymond a sármjaimat, és oda pattintottam rá. Ugye ennek megvan a klip helye, ezt kliphely tartónak mondják, nincs más dolgotok, mint ide rákapcsolni. Ugye hallottátok, ahogy pattant, és akkor nem fog csúszkálni rajta sár, vagyis csak bizonyos szakaszon. Én ezt nagyon szeretem, ugye ezen a karkötőn 2 ilyen kliphely is megtalálható. Nézzük meg, mi a helyzet akkor, hogyha nincs a karkötőn kliphely. Vagy hogyha van is rajta kliphely, de te nem oda szeretnéd rakni, akkor erre az esetre találták ki
ugyanúgy a klippet, viszont ez a klip már szilikonos, van egy picike kis szilikongyűrű benne, és ez arra szolgál, hogy így rápattintod, ugye ezt nem tudod a klip helyre rátenni a kis szilikon miatt, viszont elé vagy mögé ugyanúgy tudod tenni, oda húzod, ahova csak szeretnéd. Ha te szeretnéd teljesen a sármhoz húzni, akkor nem fog mozogni, de bárhova húzhatod, bárhova állíthatod. Egyébként még egy tuti tipp, segítségül hívom. Ezt a picike kis szilikont talán így jobban látjátok így a tenyerembe. Ez egy picike kis szilikongyűrű, amit bárhova el tudunk helyezni, és a nem szilikonos klippeket rá tudjuk pattintani. Most már nagyon kis csupasz a nyakam, úgyhogy rakjunk bele egy nyakláncot. Viszont ez nem akármilyen nyaklánc, ugyanis ez egy Moment dupla soros karkötő. Viszont egy kis ügyességgel én most szeretném használni a karkötőnyitómat, ugyanis féltem egy picit a körmöm. A kedvenc karácsonyi sármomat fogom rátenni, hát ez nem cuki, ez a kis rénszarvas, annyira aranyos. Úgyhogy én ezzel fogom úgymond díszíteni, és nincs más dolgom. Rácsavarom, ugye itt több kliphely van, és én igen, bizony, én ezt most nyakláncként fogom hordani. Nagyon-nagyon-nagyon szép így. Szerintem bőven elég ez az egy sármra, és ugye ez egy Moment dupla soros karkötő. A következő, amit mutatok, ez inkább már egy ilyen hogyan viselt, hogyan használt tipp, nem más, mint ez a táskadísz, és most megint előveszem a kedvenc táskám, ami nem más, ugye, mint ez a rózsaszín Desigual. Ezt már múltkor megbeszéltük, én ezt most így fel fogom tenni, hogy lássátok, hogy miről is beszélek. Ide így szétnyitom, ebben is van egy ilyen kis mélyedés, ugyanúgy, mint a karkötőkön. Rátettem ezt a kedves kis karácsonyfa sármot, összepattintom, és igazából ezt oda kapcsolom, ahova akarom. Nekem most ez itt így tetszik, úgyhogy én ezt ide tettem rá a táskámra, szerintem szuper jól feldobja, nagyon jól néz ki, úgyhogy én ezt így szoktam használni. Másik pedig ez a kulcstartó, ugyanazon az elven működik, amin a táskadísz. Ott van egy kis mélyedés, azt kell benyomni, rárakni a kedvenc sármodat, tuti, hogy nem fogod elhagyni a kulcsod, mert a kedvenc sármodat tuti, hogy nem hagyod el. Na, most a táskát egy picit leveszem, ugyanis szükség lesz a nyakamra. Visszarakom a polcra, méltó helyére, hogy biztonságban tárolhassam, majd fogok egy ezüst Pandora nyakláncot, amire én most rá fogok tenni egy kicsike kis ómedált, amit én azért szeretek, mert nagyon szuper jól feldobja télen a garbókat. Ugye ennek szuper jó funkciója még az, hogy tehetsz rá sármot, igaz, most van egy nyaklánc a nyakamba, csak mutatom, hogy lássátok, most ez egy 60 centis nyaklánc, beleakadt a ruhámba, ez így idáig ér, és feldobhatjátok sárma, mutatom, hogy néz ki. Be kell nyomni a szívecske közepét, rátenni a sármot, összepattintod, és már kész is van. Írjátok meg nekem kommentbe, hogy melyik tippet, trükköt, praktikát ismertétek, melyiket nem, mire lennétek még kíváncsi, és én elkészítem nektek a hasznos tartalmakat.